közelgő határidő. Szeptember 15-éig kell megfizetni a kárenyhítési hozzájárulást. Annak a gazdának, aki nem utalja át határidőig a pontos összeget, nem térítik meg a bevétel kiesését. Kevés a véradó. A nyíregyházi területi vérellátóban is visszaesett a véradói aktivitás az elmúlt hónapokban. Ez idén nyáron is a szabadságolások miatt alakult így. Elkezdődött a Vidor. A rendezvény sorozat idején több száz program várja a közönséget. A legnagyobb érdeklődés a színházi versenyprogramot övezi. Szeptember 15-éig kell megfizetni a kárenyhítési hozzájárulást. A Külcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A mezőgazdasági és vidékfejlesztési hivatal arra hívja fel a figyelmet, annak a gazdának, aki nem utalja át határidőig a pontos összeget, nem térítik meg a bevétel kiesését. A kárenyhítési rendszerhez csak Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből 11 ezeren csatlakoztak. Ezek a felvételek Csengerben készültek még júniusban, amikor hatalmas vihar érte el az ország legkeletibb részét. Aznap kétszer is esett a jég, ami összetörte a termést, sőt még az almafák ágait is megtépázta. A gazdáknak június 17-éig volt lehetőségük belépni a kárenyhítési kockázat közösségbe, azonban a teendőik ezzel még nem értek véget. Minden termelőnek szeptember 15-éig a fizetési kötelezettségének eleget kell tenni, ellenkező esetben sajnos jogszabályilag kiesik a kárenyhítési lehetőség közül. Ezt a jogszabály írja elő, felhívtam a figyelmet arra is, hogy a fizetési kötelezettséget célszerű még szeptember 14-én megejteni, mivel a jogszabály azt írja elő, hogy szeptember 15-éig a számlára pénznek be kell érkezni. A káreseményt követően 15 napon belül be kell jelenteni minden kárt, amelynek a jogosságát a Nébik szakemberei vizsgálják. November 1 és november 30-a között a kár igényét is be kell, hogy nyújtsa. Mert ha bejelentette a kárt, a Nébik kimegy, megvizsgálja, a Nébiktől kapja egy határozatot, amiben a Nébik megállapítja a kár mértékét. De ezzel még az ő feladata nem zárult le, tehát ne jöjjön nyugodtan, hogy van egy határozatom, és akkor várom a pénzt, mert a pénzt csak akkor kapja meg, hogyha a kár igényét november 1 és november 30 között bejelenti. Ellenkező esetben sajnos nem fog kapni pénzt. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből 11 ezeren csatlakoztak a kárenyhítési rendszerhez. Idén 4100 kárbejelentés érkezett a megyéből, melyek kifizetésére elegendő pénzösszeg áll rendelkezésre az alapban. A kirendeltségvezető azt is hozzátette, a piaci biztosításokkal rendelkezők a kiesett kár 80%-át kapják meg, míg a kárenyhítési alapból mindössze a veszteségük felére számíthatnak. Vérhiány nincs, csak véradóból van kevés. A nyíregyházi területi vérellátóban is visszaesett a véradói aktivitás az elmúlt hónapokban. Ez idén nyáron is a szabadságolások miatt alakult így, mondta kérdésünkre a vérellátó megbízott vezetője. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében havonta mintegy 2000-en adnak vért, így megvan a biztonsági vérkészlet. Adj vért és ments meg három életet, vagy a segítség a vérünkben van. Ez csak két szlogen a véradással kapcsolatosan, amely arra hívja fel a figyelmet, fontos az önkéntes véradás, különösen a nyári hónapokban, amikor csökken a véradói aktivitás. Szabolcs megyében elmondhatjuk, hogy jelenleg nincsen vérhiány, amit viszont tapasztalunk, hogy nálunk havonta kb. 2000 donor jelenik meg véradásra. Az ő számuk nyilván a nyári szabadságolás, üdülés, pihenések miatt jelenleg egy picit visszábesett, és emiatt tapasztalhatók olykor nehézségek, valamint a megyében az utóbbi hetekben megszaporodó tömeges és nagyobb balesetek miatt, amelyek sokszor sürgős és akut transzfúziókat igényelnek. Ez a hölgy nem vállalta arcát, viszont kamerán kívül elmondta, már közel 30-szor adott vért, ám akadnak olyanok, akik csak akkor önkénteskednek, amikor baj van, ismerősük, rokonuk vár vérre. Az irányított véradás egy olyan lehetőség donoraink számára, amikor célzottan akár egy beteg ismerősnek, hozzátartozónak, rokonnak adhatnak vért. Ennek feltétele az, hogy a beteg és a véradó vércsoportja megegyezzen, valamint a véradásra való jelentkezéskor szükséges, hogy a donor tudja a beteg adatait, többek között a nevét, születési idejét, tajszámát, vércsoportját, és hogy melyik intézményben melyik osztályon fekszik, és ezáltal tudjuk visszajutatni a vért a megfelelő osztályra.
A véradás adatfelvétellel, kötelező vizsgálatokkal együtt körülbelül 40 percet vesz igénybe, tehát akár ennyi idő ráfordításával is életet menthet egy-egy önkéntes. Egyszerre 4,5 deciliter vért vesznek le, fontos, hogy a véradónak minimum 18 évesnek és legalább 50 kilósnak kell lennie. Mintegy 20 éves fennállása óta idén kezdi saját önálló székhelyén a tanévet a Nyíregyházi Vásárhelyi László Alapfokú Művészeti Iskola. Az intézményben új csoportok indulnak, a nevelőtestület pedig új pedagógusokkal bővült. A felújított épületben képzőművészeti, színművészeti ágak közül választhatnak a tanulók, valamint népzenetanszak, modern és néptánc is várja az érdeklődőket. Az új épület a Magyar Táncművészeti Főiskola nyíregyházi gyakorlóhelye is. Többek között képzőművészeti műhely, tánc és színjátékterem is működik az intézményben. A Vásárhelyi László Alapfokú Művészeti Iskola idén az Európai Tehetségpont címet is elnyerte. A 260 négyzetméteres épület felújítása tavaly novemberben kezdődött. A beruházás az egyrészt saját erőből, másrészt nagyon sok hitelből, harmadrészt pedig pályázatokból, az eszközfejlesztés pályázatokból sikerült megvalósítani. Nagyon örülünk neki, hogy ez a sok-sok munka, amit az évek alatt belefektettünk, akár a pályázatok sikerességébe, akár a szakmai munkába, ez most itt gyümölcsözött, és így sikerült nem egészen egy év alatt kialakítani ezt az új épületet. Pénteken elkezdődött a Vidámság és Derű országos fesztiválja Nyíregyházán. A rendezvény sorozat idején több száz program várja a közönséget. A legnagyobb érdeklődés a színházi versenyprogramot övezi, amelynek keretében 8 nagy színpadi és 8 kamarai előadást láthatnak majd a nézők. A szeptember 3-áig tartó fesztiválon utcaszínház, bábelőadások, irodalmi kávéház, filmvetítések, kiállítások és koncertek is várják a nagy érdeműt. Ezennel a 15. Vidorfesztivált hivatalosan megnyitom. 15. alkalommal szálltak a magasba a Vidor feliratot formázó léggömbök a Nyíregyházi Kossuth téren. Minden esztendőben ez jelzi a fesztivál kezdetét. A rendezvénysorozatot Szabó Tünde, az Emberi Erőforrások Minisztériumának államtitkára nyitotta meg, aki elmondta, a kultúra, a hagyományok őrzése erősíti a nemzeti összetartozást. A kormányzat ezért a kulturális rendezvényekre 18 milliárd forintot különít el az idén, a vidéki fesztiválokat pedig 250 millió forinttal támogatja. Kiemelt figyelmet szentelünk ugyanúgy a sportra is, de a kultúrára is, úgyhogy nagyon-nagyon fontos ez, hogy Nyíregyházán is érezzék az emberek, hogy igenis hagyománnyal minden évben megrendezése kerül egy ilyen nagyon színvonalos fesztivál, és ez azt jelenti, hogy már a 15. Vidor fesztivált nyithattuk meg, ami szerintem egyedülálló Magyarországon, és hogyha nézzük a világban, hogy a fesztiválok ugye érkeznek és mennek, ez tényleg azt mutatja, hogy nyíregyháziak mennyire összetartóak, kitartóak, és ami a céljuk, azt meg is valósítják. A hétvégén a nagy érdemű láthatta többek között a József Attila Színház és a Kecskeméti Színház produkcióit. A Boeing Boeing című fergeteges vígjáték könnyed kikapcsolódást jelentett a közönségnek, de a színészek szerint a könnyű műfaj nem is annyira könnyű. Ez a fajta színjátszás, amit megkövetel mondjuk egy-egy ilyen vígjátéknak megkövetel egy ilyen vígjáték, az olyas valami, mint mikor a cirkuszban elkapják egymást ott ott fönt a légtornászok, és hogyha ott nem abban a pillanatban mondjuk azt a végszót, nem abban a pillanatban, és nem úgy mondjuk, és akkor nem kapjuk el egymás kezét ott a színpadon, akkor abból könnyen le tudunk esni onnan a magasból. Ugye ez egy eléggé, amennyire könnyű, annyira nehéz műfaj is szerintem a végjáték. A versenyprogramban hamarosan látható majd a Budapesti Tália, a Katona József és a Víg Színház, a Kossuth téren pedig Péter Fibori, a Budapest Bár és Bobán Markovics is koncertet ad. Elbújhatott volna, de a látogatók szeme előtt jött a világra a Nyíregyházi Állatparkban a kisfehér oroszlán. A 100 napnyi vemhesség után megszületett kis oroszlánt mindkét szülő nagy gondoskodással neveli. A bundája színezete szüleihez hasonlóan világos bézs színű,
A macska féléknek körülbelül 2 hetesen nyílik ki a szemük. Az ivarát még nem tudják, az majd pár hetesen az első orvosi vizsgálaton derül ki. Még mi is most kívülről nézünk az állatkára, tehát nem nyújtunk még hozzá. Erre az első 4 hétben nem is kerül sor, akkor lesz viszont egy féregtelenítés, vakcinázás, akkor fogjuk megállapítani az ivarát is. Addig azonban zavartalanul csak az édesanyja mellett fog nevelkedni. A család érdekessége, hogy nem csak az anya van a kifutóban, hanem az apa állat is igazán ügyesen gondoskodik róla. Mindig izgatottan várjuk egy újszülöttnek az érkezését, és Bintinek ez az első kölyke, ilyenkor mindig izgulunk, hogy vajon az anyai ösztön benne van-e az állatban, vagy nincsen. Binti előtt le a kalappal, mert nagyon szépen viselkedik, és igazán ügyesen, megbízhatóan gondoskodik egy szem kicsinyéről. Máté Szalkán volt először közvilágítás a mai Magyarország területén, ezt ünnepelték a városban. A fényes napokról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Amatőr díjugrató, fogadhajtó és ügyességi versenyekben mérhették össze tudásukat a lovasok a 2. Lovas és Gasztro Fesztiválon Nyírbátorban. A 2 napos rendezvénnyel a város a hagyományokat és a lovas sportot népszerűsíti. Elvesztette hazai veretlenségét a Kisvárda Masztergód. A labdarúgó NB2 hetedik fordulójában a Békés Csaba látogatott a várkerti pályára, és a vendégek 2-0-ra legyőzték Révész Attila együttesét. A Kisvárda a 4. helyen áll a tabellán. Több ezren vonultak fáklyákkal Máté Szalkán a Fényes Napok rendezvény sorozat záró felvonásán. A városban 1888-ban a mai Magyarország területén elsőként gyulladt ki a közvilágítás. A jeles eseményt 13. alkalommal ünnepelték a Szatmári településen. A történelmi Magyarország területén elsőként Temesváron vezették be a közvilágítást 1884-ben. 4 évvel később New Yorkkal egy időben már Máté Szalkán is elektromos áramatta fényvilágította be a köztereket. Ez a tény sokak előtt ismert, a miértre viszont a történész adja meg a választ. Egy testvérpárnak köszönhető mindez, a Schwarz Jakabnak és Schwarz Bornak, akinek korszerű mezőgazdasági üzemük volt itt Mátészalkán, malommal, olajütővel, szőrehízdaladával, és a termékeikkel kijutottak a párizsi világkiállításra, ahol megismerték az újkornak a csodáját, ezt a svéd gyártmányú dinamót. És ezt a gépet ők megvesték a gyárunknak a korszerűsítéséhez, a malomnak a megvilágításához, tehát ez akkora teljesítményű volt, hogy felesleges áramot termelt, és akkor Mátészalkai utcákon a gyártelepről végvezették ezt az áramot a belvárosi lakóházukig, palotájukig. És tulajdonképpen az Edison-féle körtécskék jelentezték a közvilágítást, az elektromos közvilágítás megteremtését Magyarországon. A Szatmári városban 2004 óta ünneplik a fénynapját. Augusztus utolsó hétvégéjén szinte minden Máté Szalkai megnézi, hogyan kell életre a mécses tartó kisfiú. A város jelképévé vált mécses tartó fiú életre kell, és az általa kiterjesztett és általa újjászületendő fényt elvisszük a város utcáin át fölvonulva a szívekbe, a lelkekbe, és kiárasztjuk ezt mindazokra a vendégekre, akik megtisztelnek bennünket azzal, hogy a fény ünnepén Máté Szalkán itt ünnepelnek velünk. A felvonuláson nem csak a helyiek vettek részt, a Kattaki Győrből érkezett Máté Szalkára. Kedves barátom, Soltész Ferencnek lesz a fiának holnap az esküvője, és a legnagyobb örömmel jöttünk, megmondom miért, mivel nagyon tetszik Máté Szalka, szeretjük, és minden évben örömmel jövünk ide. Sziváló, kiváló a rendezés, és nagyon boldog vagyok, hogy ezen a rendezvényen részt vehetek. A fényes napokon tiszteletüket tették Máté Szalka testvérvárosainak képviselői is. A felvidéki Homonnáról, a kárpátaljai Munkácsról, a romániai Nagykárolyból, a hollandiai Zevenárból és az olaszországi Vittóriából, valamint Németországból, Oberkochéből érkező vendégek is együtt vonultak az ünneplő tömeggel. Amatőr díjugrató, fogadhajtó és ügyességi versenyekben mérhették össze tudásukat a lovasok a 2. Lovas és Gasztro Fesztiválon Nyírbátorban. A 2 napos rendezvénnyel a város a hagyományokat és a lovas sportot népszerűsíti. Lenyergelik a lovat, megérdemelt pihenés vár rá a verseny után. A ló és lovas jó kapcsolata elengedhetetlen a sikeres versenyhez. Lilla kiskora óta lovagol édesapja ösztönzésére, azóta teljesen beleszeretett a lovaglásba. Megtanulunk felelősséget vállalni egy állat iránt, meg hát van kivel foglalkozni, mindig felelősségtudatot kapunk ezáltal. Az árnyoldala meg az, hogy teljesen rabul ejt, és utána szabad idő nem lesz. Tehát nem fogunk eljárni úgy a barátokkal bulizni semmi, hanem mindig a lovarda lesz.
A versenyeken a nyírbátori lovasok szép eredménnyel zártak. A helyi lovasklub fiataljainak ez jó lehetőség a tapasztalatszerzésre, mert közülük többen megmérettetik magukat országos versenyeken is. A második alkalommal megrendezett lovasnapokon díjugratás, fogadhajtás, ügyességi verseny számban indulhattak. Gyerekeknek, felnőtteknek egyaránt kikapcsolódást, szórakozást, sportot jelent, mert ugye lovasoktatással foglalkozunk, lovagoltatással foglalkozunk, mellette, hogyha a szülő is elkíséri a gyereket egy nagyon kellemes és szép környezetben, eltörheti a szabadidejét, és mellette még a gyerek ugye tud lovagolni. Na most ezt is valaki hobbi szinten, valaki profi szinten űzi ezt a lovaglást. Ez a 100x50 méteres homokos pálya nemrég készült el, ami kiválóan alkalmas mindenféle lovas sportra. A Fedeles Lovardában lovasoktatással foglalkoznak, a szabadidős tevékenységeik nagyban hozzájárulnak a város turisztikai kínálatához. Két évvel ezelőtt nem titkolt cél volt, hogy ez a Fedeles Lovarda, ami első lépcsőként a fürdő mellé épült, az központja legyen egy olyan természetbe illő, zöld környezetben lévő városi ligetes területnek, ahol aztán folyamatosan bővítjük és fejlesztjük a szolgáltatásokat. Ezzel párhuzamosan indítottuk meg ezt a rendezvénysorozatot is, ami gasztrolovas fesztiválként itt működik, és nagyon komoly tervekkel nézünk a jövőbe. Szeretnénk minél több olyan szolgáltatást kialakítani itt, ami a helybélieknek, a térségben lakóknak, és az idegenforgalom szempontjából ide látogató turistáknak is plusz attrakciót, szolgáltatást, kikapcsolódást jelent. A városban egyébként összehangolják a fürdő, a lovarda és a hamarosan megépülő kalandpark szolgáltatásait is. Az idei lovasfesztiválon gasztronómiai különlegességeket is lehetett kóstolni, szárnyasból készült minden étel. Veterán autók idézték a 20-as évek hangulatát Kállós Eménben a hétvégén. A megújult Kállai Kastélyparkban tartották a 20. falunapot. Szombaton kenyérszenteléssel ünnepelték az évfordulót, és kulturális programokkal várták az érdeklődőket. Megáldatnak és megszenteltetnek ezen kenyerek a Szentlélek malasztja által. A helyi termelők búzájából készült kenyeret áldották meg az új kenyér ünnepét Kállós Emjén 20. falunapján tartották. A kerek évfordulót kétnapos hagyományőrző és kulturális programokkal ünnepelték a településen, ami az elmúlt 20 évben sokat változott és fejlődött. A 90-es évektől kezdve javult infrastruktúrája, útjai megújultak, kiépült a szennyvíz és gázhálózat, megújultak intézményei, emelte ki a polgármester ünnepi beszédében. Hozzátette, a fejlesztések hozzájárulnak ahhoz, hogy élhetőbb legyen Kállós Emjén, és a fiatalabb generáció itt maradjon. Az ünnepséget a megújult Kállai Kúria kertjében tartották, a kastélyt és az épületet körülölelő park vendégcsalogató. Júniusi hónapban indítottuk el ténylegesen a kúriát, tehát a kúriának az üzemeltetését, akkor nyitotta meg a látogatók előtt a kapuit. A tapasztalatunk az, hogy nagyon jó visszhangja van a kúriának. Maga a kiállító tér, a kiállító térben lévő tárgyak vonatkozásában és az embereket érdekli, magának a családnak a múltja. Emellett a mellette lévő kávézóban nagyon finom kávét tudnak elfogyasztani, és ennek is nagyon jó hírértéke van. A lakosság, a helyi emberek pedig azt veszük észre, hogy csak úgy pihenésképpen délután folyamán nyitva van a parkunk, úgyhogy itt nyugodtan tudnak sétálni, beszélgetni. Az ünnepségen átadták a Lipcsei Miklós emlékdíjat. Az elismerést a rendszerváltás utáni első polgármesterről nevezték el, aki számos fejlesztést indított el a településen. Az idén egy fiatal diplomás, Horják Zsanett gyógytornász vehette át az emlékdíjat. A kállaiak emlékét őrző településen tovább gyarapodhat a gyűjtemény is, ugyanis vannak még digitalizálásra váró írásos emlékek a család birtokában. Elvesztette hazai veretlenségét a Kisvárda Masztergód. A labdarúgó NB2 hetedik fordulójában a Békés Csaba látogatott a várkerti pályára, és a vendégek 2-0-ra legyőzték Révisz Attila együttesét. A Kisvárda a negyedik helyen áll a tabellán.
A tavasszal még NB1-es Békés Csaba védekezésre rendezkedett be Kisvárdán, ahol a hazaiak mezőnyfölénye jellemezte az első 20 percet. A vendégek a kontrákban bíztak, és a 23. percben végig is vittek egy támadást, amelynek végén Urbin lőtt Iváncsi is kapujába. Előnye birtokában még passzívabb lett a Csaba, a hazaiak mentek ugyan előre, de nem volt átütő erő a játékukban. A szurkolók abban bíztak, hogy a szünet után megtörik a jég, azonban a 49. percben egy védelmi hibát kihasználva megduplázta előnyét a vendégcsapat. A Kisvárda mindent megpróbált a hátralévő időben, de ez egy olyan nap volt, amikor semmi sem jött össze a hazaiaknak, így a szezonban először pont nélkül maradt a Várkerti pályán Révész Attila együttese. Erre számítottunk, hogy ilyen lesz a felállásuk, ez lesz a mi játékunk, és talán tompábbak voltunk, mint amit reméltünk, és ugye azt tudjuk, hogy a gólszerzésed roppant a frissességgel, hát ma nem volt. Egy játékosunk volt elől, aki eddig pihent, a Rajci Peti, ma nem tudta azt nyújtani, nem voltak meg a segítőtársak neki. Egy-az egyben nem nagyon tudott most mit kezdeni ezzel a betömörlő védelemmel, és hát ugye az ellenfél meg folyamatosan a saját térfeléről tudta a kontrákat indítani, mert nagyon fönt voltunk, de hát rákényszerített, hogy játszunk, támadjunk. A vendégek megbízott edzője szerint a helyzetek alapján a Békés Csaba nem érdemtelenül nyerte meg a mérkőzést. Tudtuk, hogy a Kisvárdának remek játékosai vannak az első zónában, és elég veszélyesek minden egyes beadásuk, minden egyes támadás felépítésük. Így azért, hogy mi tudtuk megszerezni a vezetést, tudtuk azt játszani, hogy lassítottuk a játékot, tudtuk azt játszani, hogy minél gyorsabban próbáljuk befejezni az akcióinkat, és úgy kontrázni egy-egy felépített védekezésből, ahogy kell játszani előnyben. De azt is el kell mondani, legalábbis az én véleményem az, hogy nekünk volt több kidolgozott helyzetünk, hiszen nekünk voltak nagyobb területeink, nyilván a Kisvárdának voltak lehetőségei, főleg a felívelt labdákból, illetve a rögzített szituációk után, de mindent összevetve én úgy érzem, hogy megérdemelten vittük alá 3 pontot. A forduló további eredményei a következők: Dorog Nyíregyháza Spartakusz 0-1, Cegléd Moson Magyaróvár 3-2, Soroksár Csákvár 5-0, Budaörs Vác 0-0, Grosics Akadémia Siófok 1-0, Balmazújváros Zalaegerszeg 0-0, Kozár Mislen Sopron 2-1, Puskás Akadémia Szeged 3-1 és Szolnok Cigánd 0-0. A tabella élén a Nyíregyháza Spartakusz 14 ponttal, megelőzve a 13 pontos Balmazújvárost. A 11 pontos Kisvárda a 4. helyen várja a 8. fordulót. Híradónk végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden. Szeptember 15-éig kell megfizetni a kárenyhítési hozzájárulást. A Mezőgazdasági és Vidékfejlesztési Hivatal arra hívja fel a figyelmet, annak a gazdának, aki nem utalja át határidőig a pontos összeget, nem térítik meg a bevétel kiesését. A kárenyhítési rendszerhez csak Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből 11 ezeren csatlakoztak. Vérhiány nincs, csak véradóból van kevés. A nyíregyházi területi vérellátóban is visszaesett a véradói aktivitás az elmúlt hónapokban. Ez idén nyáron is a szabadságolások miatt alakult így, mondta el kérdésünkre a vérellátó megbízott vezetője. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében havonta mintegy 2000-en adnak vért, így megvan a biztonsági vérkészlet. Pénteken elkezdődött a Vidámság és Derű országos fesztiválja Nyíregyházán. A rendezvény sorozat idején több száz program várja a közönséget. A legnagyobb érdeklődése a színházi versenyprogramot övezi, amelynek keretében 8 nagy színpadi és 8 kamara előadást láthatnak majd a nézők. A Kölcsei Televízió iradóját látták augusztus 29-én hétfőn. Friss hírekkel, keddeste is várjuk majd önöket, műsorainkért és további hírekért addig is böngészszék honlapunkat. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, záporokkal. Az esti órákban északnyugat felől egy gyengülő hidegfront éri el térségünket, így holnap átmenetileg változékony, néhány fokkal hűvösebb időjárás várható. Éjjel északnyugat felől megnövekszik a felhőzet, változóan felhős lesz az ég. Hajnaltól helyenként záporeső, zivatar is kialakulhat. Az északira forduló szél többfelé megélénkül, zivatarok környezetében átmenetileg megerősödik. Reggelre általában 17 fokig csökken a hőmérséklet.
Holnap napközben változóan felhős lesz az ég, több órás napsütés várható. Elszórtan lehetnek záporok, zivatarok. Az északi szél megélénkül, helyenként megerősödik. Délutánra 25 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás várható térségünkben. A következő napokban térségünk időjárását döntően magas nyomású légköri képződmény alakítja, sok napsütésben lesz részünk. Az időnként megnövekvő gomoly felhőkből nem valószínű csapadék. Szeptember első napjaiban is melegebb lesz az idő az ilyenkor szokásosnál, a maximum hőmérséklet a hétvégén eléri a 30 fokot.